Ha valaki a 19. század elején lehajózott a Magyar Királyság fővárosából, Pozsonyból, a budai Gellért-hegyig, és letekintett onnan, a pesti oldalon egy nagyrészt németül beszélő, magyar nyelvű kulturális intézmények nélkül élő várost láthatott. De mire Széchenyi Lánchídjának építése elkezdődött, már megkezdte működését az ugyancsak Széchenyi István, valamint más magyar arisztokraták és nemesek felajánlásaiból alapított Magyar Tudós Társaság. És amikor az akadémia munkáját egy évtizeden át korlátozó uralkodó 1867-ben végre fellovagolt a Lánchíd előtti, nagyvárosiassá kiépülő téren összehordott koronázó dombra, már nem tudta megakadályozni annak a magnak a szárba szökkenését, amelyet Széchenyi elvetett. Hogy felálljon oly intézet, mely a magyar nyelvet kifejtse és elősegítse honosainknak magyar neveltetését. A tér északi oldalán ekkor már ott magasodott a Magyar Tudományos Akadémia pályázaton kiválasztott közadakozásból emelt palotája, a nemzeti nyelv és kultúra előmozdítását felvállaló legfontosabb magyar intézmény új székhelye. A Királydomb helyén, a tér közepén Széchenyi szobra áll. A Tudós Társaság megalapításának jelenetét pedig dombormű örökíti meg a székház falán. A nemzeti lét őrhelye, vagy amint Széchenyi nevezte, révpartja, olyan impozáns épületet kapott, amely a kiegyezésről szóló tárgyalások helyszíne is volt. Dísztermét Lotz Károly freskói ékesítik. Padlójára magyar asszonyok százai közösen szőttek szőnyeget. Az épületben helyezték el a Teleki család páratlan könyvadományát, amelyből az akadémiai könyvtár született. A heti üléstermet magyar várakról készített romantikus olajfestményekkel díszítették. Ma is megvan az a karosszék, amelyben az akadémia titoknoka, Arany János pihent. Ő és nemzedéke még elsősorban az irodalom gyarapítását tekintették az akadémia küldetésének, de idővel az intézmény tevékenysége minden tudományterületre kiterjedt, és nemzetközivé vált. Ám odakünn a budai várban Savoyai Jenő marsalbotja már egy új háború felé mutatott. A két világháború között és a második világháború idején számos tudós lett politikai üldöztetés elszenvedője. Többen munkaszolgálatba vagy koncentrációs táborba kerültek. Voltak, akik soha nem tértek vissza. A romok eltakarítása kommunista nyomásgyakorlással kapcsolódott össze. A hagyományőrző humán és az erősödő természettudományok vitája az akadémia kettészakadásával fenyegetett. A konfliktust Kodály és Szentgyörgyi megegyezése rövid időre feloldotta ugyan, de hamarosan az egész szellemi élet kommunista felügyelet alá került. Míg a székház falán a szobrokat tisztogatták, a sztálinista hatalmi rendszernek 1956-ban forradalom, egy gyűlölt szobor elpusztítása vetett véget.
A következő néhány évtized az akadémia központi tudományirányítói szerepvállalását hozta el. Létrejött saját kutatóintézet hálózata, megörökölt és új kutatóintézetekkel megszervezte és irányította az alapkutatások egész rendszerét. Mindez sosem látott lehetőséget biztosított a kutatásoknak. Ugyanakkor a pártállami rendszer teljes ideológiai súlyával ránehezedett a tudományirányításra. A politikai rendszerváltás, a szabadon választott miniszterelnök és a korábban meghurcolt akadémiai elnök törekvései új korszakot nyitottak Széchenyi Akadémiájában.